A Magyar Kupátnál megszerezte ebben az esztendőben a nyíregyházi együttes, a bajnoki aranyéremért azonban még harcolnia kell Erdősné Balog Erika csapatának. Az alapszakaszban elszenvedett két vereségnek köszönhetően nem a legjobb pozícióból kezdte a rájátszást a címvédő, a kikindai tornán azonban Vitéz Gáborék bejelentették igényüket az aranyéremre. Kikindán volt az első forduló, az első négy csapat. Ott Vác csapata nem tudott eljönni, tehát az mindenki győzött ellenük, de a többi meccsünket is megnyertük 3-0-ra. Ez biztató előjel volt. Nagyon kiélezett a küzdelem, mert ugye az alapszakaszban két vereséget szenvedtünk munkahelyi hiányzások miatt. Sajnos nem úgy sikerült az alapszakasz, és most idén visszük magunkkal az eredményeinket. Tehát minden most fog eldőlni. Nekünk mindenféleképpen nyernünk kell, mindenkit meg kell vernünk, illetve reméljük, hogy aki kinda még azon kívül szettet is veszíthet, és akkor lehet, hogy pontok fognak dönteni a bajnoki cím sorsáról. A második, egyben záró fordulót a Vasvári Gimnázium tornacsarnokában rendezik szombaton. Az edzőnő reményei szerint a lelátóról is érkezik majd segítség a csapatnak. Úgy gondolom, hogy a fiúk, lányok elég motiváltak a hazai pályától függetlenül is, de én bízom abban, hogy jó pár röplabda, ülő röplabda barát ki tud látogatni és megnézi a mérkőzéseket. Gyakorlatilag Kovács Gábor munkahelyi elfoglaltság miatt ő már ebbe a fél évben nem tudott velünk dolgozni, ő nem lesz, azon kívül mind a 11 játékos hadba vethető. A szombati nap programja 9:30-kor a Nyíregyháza Vác mérkőzéssel indul. Másodikként a kikindával, harmadikként pedig a záró találkozón a Tatabányával mérkőzik meg a bajnoki címvédő.